Isten hozott, ismerd meg önmagad. A mai nap témája, hogy megtaláljuk magunkban a türelem, az elfogadás, a megbocsátás, az elengedés érzését, azaz az egyetemes szeretet aspektusait, ami valójában annak a teremtő erőnek a fénye, állapota, információja, minősége, ami az eredő, ami a valóságunk, és ami mentén, hogyha élnénk az életünket, akkor a vonzás törvényén csupa jó eszköz, élethelyzet jöhetne az életünkbe. Akik a teremtő ismerettel foglalkoznak, annak mentén bontják magukat, azok tudhatják, hogy minden árnyékén tulajdonság valójában az alsó oktávok minőségén, az asztrál, ösztön, állatok tulajdonságán működik, illetve az elme az ego túlélő programján, az árnyékén tulajdonságok sokaságán, az asztrál, ösztön, energiák, tulajdonságok, árnyékén tulajdonságok, megszokások, kényszerképzetek mentén tudja biztosítani a túlélésünket, életben maradásunkat, ami ugye azt jelenti, hogy mindig a kétségek mentén, félelemből gyökerezve történik velünk minden. És ugye szokták mondani az emberek, hogy tanuljunk meg uralkodni magunkon. Tanuljuk meg úgy uralni a hangulatunkat, hogy másokat ne sértsünk vele. És emlékszem, hogy én egy olyan édesanyát választottam, aki maga volt a türelem, a tapintat, a tolerancia, a tisztelet és a bölcsesség összes T-betűje, és ott voltam én, a kis vad csikó, aki amit érzett, rögtön kimondta, mindent rögtön éreztetett a környezetével, ami valójában egy ideig, olyan 15-16-17 éves korig tűrte anyám, és akkor megkérdezte tőlem, hogy kislányom, mi lenne, ha ezeket a megnyilvánulásaidat elkezdenéd uralni. És akkor ő elmondta, hogy ezt hogy kell működtetni. Végighallgattam, és elhatároztam, hogy igen, hát ezt valójában, ezt mindig is nagyon ugye felnéztem édesanyámra, és valójában ennek tényleg így kéne történnie, és összeszedtem magam, és elhatároztam, hogy a következő nap én tökéletes leszek. Hát abból az lett, hogy körülbelül olyan délután 2-3 körül én úgy szétestem, nekem mindenem fájt, hányingerem volt, szédültem, és nem tudtam, hogy mi az Úr élet bajom van. És akkor elkezdtem gondolkodni, hogy ja, hát én ma reggelt önuralom magamat. És aztán így most 65 évesen már tökéletesen tudom, hogy miért is voltam én rosszul, mert nem az elme szintjén kell ezt megoldani. Tehát nem lehet, hogy én az elmémmel, az elme kettősségén, kétségén eldöntöm, hogy innentől kezdve én jó leszek, ilyen leszek és olyan leszek, és én ezt elkezdtem uralni, és mindent, amit érzek, az begyömöszölöm a lélekbugyrába, és nem annak minőségén élem az életem, aki valójában vagyok, hisz eredendően a türelem vagyok, eredendően a tapintat vagyok, eredendően az egyetemes szeretet, teremtő ereje, fénye, a megbocsátás, elfogadás, elengedés érzése, az az egység állapota vagyok, ami a teljes nyugalom, a béke, az önértékelés, az önbecsülés. Tehát, ha én az vagyok, aki valójában vagyok, akkor nekem nem kell uralnom semmit. Akkor nekem nem kell a felszínen, az elmémmel és minden ideg szálammal azon lenni, hogy valamilyen képet mutassak kifele. És ugye erről szoktam én oly sokat mondani nektek, mesélni élethelyzeteket, hogy
a kakinak adunk egy pofont, hogyha az elme kettősségén hozzuk meg a döntéseket. Egyrészről vagyunk olyanok, amilyenek vagyunk, semmi tudatosság, tényleg az asztrál ösztönségján szerezzük a tapasztalatokat, utána elkezdünk ugye egy sokkal moderáltabb viselkedést, egy felszínen egy valamilyen képet mutatva sminkelni, és megfelelni a környezetnek. Tehát ezek azok a játszmák, ezek azok a végletek, ezek azok a libikókák, amik mentén valójában csak a tapasztalatokat gyűjtjük, és úgy 40 táján általában elérkezünk mindannyian oda, van, aki hamarabb, hogy kimondja, hogy elég volt. Atya úristen! Belenézek a tükörbe, és valami egészen rémálom néz vissza rám, mert hol ennek a tapasztalatnak, hol annak a tapasztalatnak a minőségén gyűjtöm a rengeteg élethelyzetet, gyűjtöm a jó kis karmapontokat, és egyszerűen nem tudom leállítani, ugyanazon élethelyzet más térben, időben, emberekkel történik, ismétlődik, és ismétlődik, és ismétlődik, és akkor egyszer csak felteszi az ember a kérdést, hogy most akkor ki vagyok én valójában. Ez vagyok, vagy az vagyok? De hát értsük meg, amíg az alsó 4 oktáv tudatán akarok viselkedni valahogyan, meg akarok felelni, ezt várják el tőlem, ezt a mintát láttam, ezt a döntést hoztam, ennek mentén teszem, akkor az mindig egy 2 végletet működtető játszma lesz, mert az nem a valóságom. Ezek mind-mind kölcsönvett árnyékén tulajdonságok, amikkel én a tapasztalataimat szerzem. Ez a dolgom, ezért jöttem, hogy tapasztalatokat szerezzek. És sokat gondolkodtam, mert nagyon be vagyok gyűrve, be vagyok satuzva olyan élethelyzetekbe, amik mentén ilyen nagyon gyors talpalva kell felismernem dolgokat, és olyan nagyon szép felismerések jönnek, elég rövid idő alatt, 1-2 óra alatt feldolgozom, leégetem, helyére teszem, kioldom, és bekerülök abba az állapotba, amit eredendően a magaménak tudok, aki én valójában vagyok. És ezek mentén olyan gyönyörűen rajzolódik ki, hogy a lélek ereje az olyan végtelen, a lélek ereje az olyan csoda, az a hit teremtő ereje, annak mentén élni az életünket, annak mentén hozni a döntéseinket, abból látni, érezni, megélni, tudatosítani mindazt, ami vagyok és ami nem vagyok, hát ez maga a csoda. És hát oda kellett, hogy elérkezzek, hiszen már sok-sok éve hitvallom és mondom és tanítom, de most valahogy zsigerszinten, most a sejtjeimben ég ez az érzés és ez a felismerés és tudatosítás, hogy nagyon-nagyon sokan vannak, akik az átélt élethelyzetek révén lezárták az érzéseiket. Mondhatnám, hogy legyilkolták magukat, hogy ne kelljen még egyszer azon a traumán, tragédián, drámán átmenni. Érzéketlenné válnak. Vannak emberek, akik ugyanúgy átmennek nagyon-nagyon nagy sorstragédiákon, és valamilyen oknál fogva nem válnak érzéketlenné. Sőt, és ezt kellett felismernem. Erre kellett rájönnöm, hogy vannak azok az emberek, akik megőrzik a hitüket, megőrzik az emberekbe vetett hitet, a bizalmat, a szeretetet, és valahogy azt a szenvedést, azt inkább magukba fordítják, magukon vezetik le, magukon égetik át, és pontosan ezáltal, hogy ezt a rendkívül mély, fájdalmas
a csalódottság, az igazságtalanság érzése, és minden, ami mar, és ilyen óriási dühöt, mérget, haragot, vagy bármit vált ki az emberből, ezt magába forgatja, és nem ki, nem adja vissza. Ebből lehet nyerni az óriási erőt. És azokat az embereket, akik az útjuk mentén nagyon-nagyon sok fájdalom, trauma, tragédia, élethelyzet révén lezártak, és elfedték a fényt, elfelejtették az igaz tiszta érzéseiket, az igaz valóságukat nyitva tartani. Ezeket az embereket kell visszasegíteni, hogy merjenek újból hinni, remélni, merjenek újból érezni, merjenek azzá válni, akik ők valójában. Mert amentén, amiből az a sok-sok keserű tapasztalat összejött, az nem véletlen. Az egy olyan erőnek, egy olyan gyengeségnek, bátortalanságnak, önismeret hiánynak a tükre, amit muszáj, hogy az ember észrevegyen. És az az ember, aki nem érzi, nem éli, nem tudja, nem tudatosítja azt a lelki erőt, amivel rendelkezik, annak igenis sajnos át kell menni azokon a küzdelmeken, nehéz, súlyos élethelyzeteken, amik átélése után felismerhetnék az erejüket, azt a lelki erőt, ami adta a segítséget, hogy azon átmenjenek. És mindezt azért mondtam el, mert az az indulat, düh, hiánytudat, hiányérzet és a félelmeknek minden repertoárja, árnyékén tulajdonságok sokasága. Ezek mind-mind velejárója az itt létünknek, és ezért ne sértődjünk meg, hogy ezeket meg kell tapasztalnunk. De hogy ezt meddig működtetjük, milyen mélységbe hagyjuk, hogy ez használjon minket, tehát mennyi ideig, milyen mélységig, ezt viszont mi dönthetjük el. Sőt, eljuthatunk oda, az önismeret útján haladva, hogy kimondhatjuk, hogy elég volt. És hogyha azt mondom, hogy elég volt, akkor a vonzás törvényén az élethelyzetek fogják adni azokat a lehetőségeket, kulcsokat, eszközöket, tanítókat, példákat, bármit, amik segítenek minket elindulni az önismeret útján. Azt is el kell mondanom, és erre is rá kellett jönnöm, nem minden ember születik le azzal az erővel, hogy ő felismerje magában a teremtőt, a teremtői mi voltát. De viszont, ha valaki egy olyan erővel érkezett, ami mondhatnám, hogy követeli, hogy önmagát megismerje, hogy tudatossá váljon, és a teremtői mi voltját, az isteni vénáját megnyissa, és abból hozza ki, aki ő valójában, azt az alkotó, teremtői vénát valósítsa meg a fizikai síkon, bizonyítsa be, hogy tudatosította. És ennek az útnak mentén, ennek a folyamatnak a része, hogyha tudatossá válok, akkor felismerem azt a képességem, hogy tudom emelni a rezgésszintem. A rezgésszint emelés az maga a múlt letétele, az árnyékén tulajdonságokon való túllépés, a mókuskerékből, a libikókából való kilépés, az ebből való túljutás. Azt hiszem, erre szoktam én azt mondani, hogy túljártam az eszemen. Amikor képes vagyok már arra, hogy egy-egy élethelyzetben felismerem a játszmámat, egy-egy élethelyzet már egy olyan tükör számomra, hogy megszólal a belső hangom, és hallom azt, hogy szabad döntésed van. Fény vagy árnyék. És hogyha te továbbra is választod az árnyékot, ha te továbbra is választod azt a játszmát, drámát, amit
amit már megszoktál, hiszen a megszokás az nagyúr, a begyakorlott viselkedés, mint a nagyúr, az ego hatalma, a túlélő programja, borzalmasan nagyúr, hát hogyne, de már felismered. Ekkor jön a nagy csoda, hogyha veszel egy mély levegőt, és tudatosítod, hogy fel tudod emelni a rezgésszinted, ki tudsz ebből lépni, azt a dühöt, azt a mérget, azt a haragot, azt te le tudod vezetni. Ki tudod oldani abból az erőből, ami téged most szétver, szétfeszít, és ráadásul, hogyha a felszínen vezeted le, akkor még karmát is csinálsz magadnak, azt az erőt te alkímiázni tudod. És hogyha te azt az erőt alkímiázod, akkor nem történik más, mint az a romboló energia teljesen megszűnik benned, és képessé válsz azt a dühöt, azt az indulatot, akár legyen bosszúvágy, gyűlölet, gonoszság, mit tudom én, mi mindenek, amit éreztél még 3-5 perccel ezelőtt, és a magentába leéled, kiéled, nem visszafolytod, nem akarsz megfelelni, nem akarsz másnak mutatkozni. Te magad előtt őszinte vagy, te magad előtt magadat felvállalod. De senki nem látja és nem hallja, hogy te szépen, akár nyitott szemmel, akár csukott szemmel, engeded a dühöd, a mérged, a káromkodásodat, a szitkodat, az átkodat, a bármilyen érzésedet. Ha egyszer most ez használ téged, de a szabad döntésed jogán élsz azzal a lehetőséggel, nem adod oda a másiknak ezt a minőségedet, nem veszel föl karmát, és nem folytod el azzal, hogy ez tulajdonképpen nincs. Én sokkal emelkedettebb vagyok sem, mint hogy ilyet érezzek. Hát de érzem. Hát akkor hazudok magamnak. Ennek a hazugságnak is nagy ára van. Előbb vagy utóbb ezek a hazugságok egyszer csak kopogtatnak, és olyan élethelyzeteket fognak teremteni, amik mentén már nem lesz hova menekülnöm magam elől. Ezek szoktak kórházban, magatehetetlenül, infúzión, balesetek, súlyos betegségek, vagy valamilyen rokon elvesztése és utána az érzelmi szálon való óriási szenvedés, fájdalom. Vagy munkaképtelenné válik az ember, és 4 fal között nincs más, mint hogy kezdje el önmagát előszedni. Mik mentén, mikor, hogyan menekült bizonyos élethelyzetekből ki, és most itt az idő, hogy elővegye ezeket a torszképeket, amiket önmaga alkotott önmagáról, épített fel. Szabad döntésünk van. Ennek a szabad döntésnek ennek valami akkora nagy energiatöltése van, és egy olyan fantasztikus nyugalom és béke, ha az ember rájön, hogy ennek a szabad döntésnek a lehetősége, hogy igent mondjak az életre. Mert az, amit az ego túlélő programján működtetek, az nem az én valós életem. Ahhoz, hogy én a valós életemet élhessem, ahhoz fel kell ismernem, hogy én magam vagyok a türelem, én magam vagyok a szívjóság, én magam vagyok az óriási tudás, képesség, amit én kértem, kaptam, és ami velem van, bennem van, általam, értem, nekem, miattam, minden egyes pillanatban, minden egyes élethelyzetben meg tudom kapni a legjobb döntést, ha felemelem a rezgésszinten. Tehát adhatnám talán ennek a mai napnak azt is, hogy szabad döntés, de már azt hiszem egy párszor tartottam. És ha hogy végighallgatjátok a videókat, vagy a mély tudaton utaztok,
akkor előbb vagy utóbb rájöttök, hogy mindig, minden alkalommal egy és ugyanazon dologról szól a történet. Megismerni önmagamat, megtapasztalni az árnyékvilág anyagán az árnyékaimat, felismerni a szabad döntésem jogát, felismerni a játszmákat, a drámákat, a mindeneket, amik az alsó 4 oktáv tudatán, a fél elemből gyökerezve működnek az ego túlélő programján, és a szabad döntésemmel élve kiléphetek belőle. És hogyha felemelem a rezgésszintem, amint többet és többet alkímiázom, egyre közelebb kerülök önmagamhoz, ahhoz, aki valójában vagyok. Egyre nagyobb lesz a meggyőződésem arról, hogy milyen képességeim vannak. Egy-egy élethelyzetet, amit 20-30-40 évig bizonyos mókuskerékkel, bizonyos megfelelő utálattal, ítélettel és ilyen-olyan gesztusokkal éltem meg, és egyszer csak benne vagyok az élethelyzetben, és rájövök, hogy Uram, Atyám, mit nem adtam volna, ha 20 évvel ezelőtt ezt így tudtam volna ilyen minőségből átélni, átérezni. És akkor visszatérnék oda azok, akik lezárták az érzéseket, érzelmeiket, azok, akik érzéketlenné váltak, és nincs szándékukban megváltódni, megváltozni. Ők parkolópályán vannak, és bármelyik pillanatban ébredhetnek. Azok az emberek, akik lélekből élnek, akik együtt éreznek, akikben van empátia, ők bár nagyon sokat szenvednek ebben a világban, de a lelkük nem esedik. A lelkük erősödik, azaz felismerik, hogy óriási erő van bennük. Ez az az erő, amivel minden élethelyzetben a megoldásokat meglátják, a kiutat, és olyan döntéseket tudnak hozni, amiben másokat nem sértenek. Megérzik, megélik azokat a válaszokat, azokat a döntéseket, amik nem csak neki, hanem a másiknak is pont olyan jó. Így nem kell megerőszakolni magamat, hogy ilyen vagy olyan legyek, hanem egyszerűen készen van bennem az önismeret, akkor egyszerűen az vagyok, aki valójában vagyok. Nem tudom, megéltetek-e olyat, amikor puffogtatok, mérgelődtetek, valaki igaztalanul, tudom, vádolt, vagy valamit, teljesen mindegy, de valami olyan, amiben abszolút nem érzed magad hibásnak. És úgy puffogsz, és akkor egyszer csak úgy elönt valami óriási melegség. És felismered, hogy Uram, Atyám, de ő pont olyan isteni lény, mint én vagyok. Vajon min megy keresztül? Vajon mi van most vele, amiért ezt tette velem? Vajon mi működik benne? Ki van most ő benne? Melyik árnyék személyisége használja? És ezek azok a pillanatok, amikor átléped a régi megszokásaidat, megéled az empátiát, a másikkal való együttérzést, megpróbálod beemelni a lelkedbe azokat az érzéseket, amik mentén a másik úgy dönthetett. És elkezded megérteni. A lelkedben megérteni, nem az elméddel, a lelkedben megérteni. Hogy azok az érzések, amik most benne vannak, miért ilyen viselkedést mutatnak. És tovább mész, nem állsz le. Még mindig fókuszálsz a lelked magjára.
még mindig engeded azt az óriási erőt, ami ott van benned, ott szunnyadt, ott pihent, évtizedek óta alig használtad. És egyszer csak végigfut benned egy fantasztikus felismerés, egy érzés, egy mondat, egy döntés. Ezt vagy ezt fogod mondani, tenni. És az, amit akkor teszel, az pont az akkor és ott pillanatban a te készséged szintjén a legjobb. Mindenkinek jót teszel. Ez a szívjóság. Ezt a szívjóságot engedjétek minél többször át magatokon. Amikor végig simít egy melegség, olyan, mintha megdicsérnének, ha emlékeztek, mikor kicsik voltatok. Édesanyátok, édesapátok, vagy valamilyen nevelőtök, nagymamátok, bárki, finoman rátette a fejetekre a kezét, és éreztétek azt a szeretetet. Nekünk is ezt kell csinálni mindenkivel. Elsősorban magunkkal. És ha magunkkal meg tudjuk csinálni, akkor a másikkal is meg tudjuk. De ahhoz, hogy ezt meg tudjuk csinálni, ahhoz az árnyékvilágon, az árnyékén tulajdonságokon, megszokásokon, minden durvaságon, minden begyakorlott viselkedés mintán túl kell lépni. Felül kell emelkedni, tudatossá válni. Tudatossá, hogy ki vagyok valójában. Előnyitni, megélni, megérezni azt a csodát, ami ott van eredendően bennünk.